pillanat, és kezdődik a heti TV reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Ön a Pirkadatot, Magyarország legújabb reggeli műsorát látja. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Hegedűsdi Géza. Kossuth és... Jászai Mari Díjas színművész, rendező, PhD-es egyetemi tanár. Szép jó reggelt jó kívánok! Jó reggelt kívánok, kedves! Hát, professzor úr, tegnap Kóti Árpádnak emléktáblát állítottunk Debrecenben. Egy olyan akcióba kezdett a Maszk Országos Színész Egyesület, összefogva a Nemzeti Színházzal, hogy engem nagyon zavar, hogy a színházi emlékezet az rendkívül mostoha. És milyen, addig, van színész múzeum, van színész amíg múzeum, élnek a színészek, addig emlékezünk nekik, rá, és aztán utána könyveket elfelej, adunk ki róluk. Hát, nagyon ritkán, kevés könyv. Elővesszük a régi tévéjátékokat, ahol de, szerepelnek. Igen, de mégis az az érzésem, hogy a fölnövekvő nemzedékek egyszerűen már egy néhány pillanat is már el is felejtődnek. Tehát tudjuk, ki volt Gobi Hilda, tudjuk, ki volt Darvas Iván, Majort is emlékszünk, és az örök zöld slágerek. Szerintem egy 30-as nemzedékbeli fiatalt megkérdezünk, ők már nem tudják. Lehet, hogy az élet velejárója. Summa summarum, azt gondoltam, más kultúrájú országban jártam a Vígszínház vendégszerepel igen gyakran, mivel testvérszínház a Kolozsvári Nemzeti Színház, Kolozsvárott, és ott egy mellékutcába el szoktam menni mindig, van egy kedvenc magyar nyelvű könyvesboltom. Kolozsvár Adira is jobban emlékszik mi. Így van, meg sok mindenkire. És az egyik polcon, a könyvesbolt polcán csupa hajdan élt, és nagyon fontos művészi munkát végző erdélyi színészről, külön-külön mindenkiről egy-egy könyv fotókkal, az életművük földolgozva, és úgy szíven ütött, és arra gondoltam, hogy milyen mostohák vagyunk. Igen, jellemző az én szakmámra, hogy akik csinálják, vagy épp jön a fiatal nemzedék, azt mondja, velem kezdődik minden. Nem arra gondol, hogy éppen folytatok valamit, és majd reméljük, hogy engem is folytatnak valakik majd. Úgyhogy a nemzet színészeinek, azoknak, akiknek nem állítottak egy emléktáblát, azoknak az egykor élt nagyszerű kollégáknak az emlékét így is tovább éltetve, ritkán adatik meg, hogy vidéken élő és színházban működő kolléga is a nemzet színészei közé beválasztódjon. De így történt. Gera Zoli, hát ti választjátok. Gera, hát az a grémium, önmaguk, akik a nemzet színészei, ha valaki távozik közülük, akkor ők maguk választanak utódot az éppen eltávozottak helyére. Gera Zoli bácsi halála után Kóti Árpádot választották, aki 2015-ben szintén távozott. Mit kell tudjunk Kóti Árpádról? 58-ban végzett a színművészeti főiskolán, kevergett évről évre egy-egy színházba, elkezdte Békés Csabán, Veszprémben, Egerben, Szolnokon, és 63-ban kikötött Debrecenben, és csak itt most egy kötőjelet teszek, én 67 és 71 között debreceni diák voltam, a Pécsi Mihály építőipari technikumban jártam, és én először ott találkoztam Kóti Árpáddal, aki egy csodálatos, varázslatos, hihetetlen energiájú, nagy humorú, nagyon jó ösztönű és nagyon ízes ember volt. Akkor a debreceni közönség biztos emlékezik. Ők nagyon, ők biztos, hogy emlékeznek rá, számtalan legenda terjeng róla, és mi van itt legendás alak. Hát itt őróla nem hiszem, hogy túl sokat tudnak, de éppen ezért azt gondoltuk, hogy legalább Debrecen, mert ott, ahol élt abban a házban, annak a falán tegnap elhelyeztünk egy emléktáblát Kóti Árpádra emlékezve,
Ő a nemzet színésze volt, és a debreceniek biztos büszkék rá, és ahányszor elsétálnak, mert ott a főutcán van ez a ház, mindig ránéznek erre a táblára, és biztos legalább vannak, egy pillanatra gondolnak. De biztos vannak nekünk színháztörténészeink is, akik fel tudják dolgozni. Persze, hogy vannak. Most ezt is el kell neked mondanom, hogy pontosan ebből fakadóan, hogy engem tehát zavar egyáltalán, hogy annyi színháztörténész, teatrológus van, annyi, hogy el nem tudom mondani, és annyi mindennel foglalkoznak, csak épp a saját szakmánk igazi múltjának a földolgozásával. Nem az a baj, hogy te is most életedben egy nagyon ünnepelt, nagyon foglalkozott sztár vagy. Én nem vagyok sztár. És hogy mi lesz? Hát beérettél már, te már nem sztár vagy, te már egy oszlopos tagja vagy a magyar színjátszásnak. Nem az zavar téged, tudom, hogy ez egy szemtelen kérdés, de hát korán reggel miért ne szemtelenkedjek veled, hogy az zavar, hogy ma mindenki tudja, hogy vagy, mi is tudjuk, vagy nem is telhet el ugye egy hét, hogy ne legyél itt nálunk. Nincs olyan premier, ahol a darabba valamilyen szerepet, általában főszerepet, vagy egy nagyon jó karakterrel ne lennél ott, felújítás, vagy új, vagy régi, vagy bármi is legyen, és 30-40 év múlva elmész nyugdíjba, ki fog emlékezni rád, hisz ma már a televíziók nem örökítik meg, talán a színházak saját kamerarendszere, bízunk benne, hogy például a Vix Színháznak is jó minőségű. Van jó archiválási folyamata. Igen, van. Ezt olyanná kéne tenni, tehát például a színházaknak föl kéne venni végzős operatőröket, hogy ne csak rögzítsék, hanem... Ez megtörténik, ez ma már megtörténik, csak hogy közkincsé váljon, hogy a közönséghez eljusson, tehát nem egy raktárban vagy egy archívumban őrizni valahol kulcsra zárva, hanem hogy nyitott legyen és minden napi kontaktus legyen. Közünk egy boltot. Parancsolj. A heti televízió itt és most a több millió néző előtt elmondja, hogy mindent, amit a Vix Színház az archívumból odaad, mi műsorra tűzzük és lejátszuk. Kell ennél több? Hát ebben nincs. Én nem vagyok kompetens, természetesen ezzel a Vix Színház igazgatónőjét, a nagyszerű Eszenyeninikőt kell megkeresni, és lehet, hogy nyitott lesz erre az ajánlatra, és szerintem... Hisz ez nem kereskedelem, ez egy közösségi televízió. Nagyon vonzó ajánlat. És hagy ismerjék meg az ajánlat. Újakat is, a régieket is, ne olyan darabot adjon, ami éppen megy a színházba. Hát olyat nem is, mert az üzletrontó helyzet. Tessenek jegyet persze, venni és bemenni, igen. De hogyha a korábbiakból igen. Látunk, akkor lesz egy ilyen appetizer, igen. Egy ilyen étvágygerésztő. Még folytatnám, Péter, ugyanezt a sort, hogy mi a MASZK Országos Színész Egyesület az előadói jogdíjbizottság segítségével elindítunk egy könyvsorozatot is, mégpedig egy pocket könyvsorozatot. Itt nem csak a nemzetszínészei, hanem egyáltalán nagy színészeknek az életművét mégiscsak föl fogjuk dolgozni könyvalakba. És Keleti Éva, csodálatos fotóművész segít nekünk, ingyen felajánlotta az ő színházi fotóit, sőt a filmarchívum felajánlott olyan fotókat, és az Éva már szerkeszti ezeket a képeket, elkezdték írni bizonyos újságírók és szerkesztők ezeket a könyveket, és elhatároztuk, hogy... És a legendák újra életnek. Így van, két havonta meg fog jelenni majd 2020-tól ez a könyvsorozat. A Várkert Bazárral, képzeld el, kötöttünk egy együttműködési szerződést. Ott lesznek a könyvemutatók úgy, hogy jeles kollégáknak vagy film alakítását, egy-egy filmjét levetítjük, vagy épp egy fontos színházi előadás, rögzített színházi előadást közönség előtt. Tehát elkezdünk róluk beszélgetni, elkezdjük visszahozni őket a köztudatba,
elevenné, jelenvalóvá tenni, hogy itt vannak, ők a miénk, és együtt élni talán jobb velük, mint elfelejtve őket. Hoztál magad a és akkor képzeld el, de hoztam magammal egy példányt, hogy itt most az emlékezésről. Na, halljuk. És a múltkor a belén folytattad a szót, mert hogy kifutottunk az időből, és még láttam, hogy még van, hogy elkezdtem egy új munkát a színházamon kívül a Mozsár műhelyben Gabriel García Márqueznek, a Bánatos kurváim emlékezete című könyvének egy monodráma változatát, és csak annyit akarok mondani, hogy egy 90. születésnapja előtti reggelen kezdi el egy éven át írni a naplóját maga Márquez, akinek megpróbálom a szellemének a fizikai valóját kölcsönözni, és ez leszek én. Csak nehogy túl beleél magad, mert a feleséged nem fog örülni neki. Egy csodálatos, nagy szellemi kaland, egy fantasztikus vallomás a szerelemről, az életről, a halálról, egy végigélt életnek a megidézése, és közben átszövi a jelen valóság, a pillanatnyi érzések föllángolása, és visszakamaszodik ez az ember, elmúlik a kor, és megéli mindazt ez alatt a másfél óra alatt, ami szándékunk szerint zajlani fog az előadást. A kamaszt is te fogod játszani? Én magam leszek minden, úgy, ahogy van. Ez is lesz. Tehát egy megélt élet emlékeinek a sűrítménye. Csodálatos munka, hihetetlen nyelvezet. Mikor lesz nyelvezet. A bemutató? Szilveszterkor, a Mozsár műhelyben. Ez az Operettszínház, a Mozsár utca és a Nagymező utca sarkán van a Mozsár kávéház, és a fölött van, az a fölötti emeleten van maga a Mozsár műhely. Még egy nagyon fontos könyvbemutató volt 11-én, csak én akkor ugye nem tudtam itt lenni, a Fényből a sötétbe, itt Harsányi László nagyon sokat megfordult a te ennél az asztalnál, és még több részben is beszélgettetek az Omikéről, és egy kulcsfontosságú alap... És a héten jön is hozzánk. Aj, de jó! De attól nem baj, hogy szóba hozom, nem, ugye, sőt, ezt a könyvet. Nem, sőt, a könyv megjelenését szerény anyagiakkal, de mi is támogatjuk. Ez csodálatos. Képzeld el, hogy... Nekem szívügyem az Omike emlékének és a dokumentumainak mondjuk a föltárása. Mondjuk el a kedves nézőknek a második világháború előtt. Ez az Országos Magyar-Izraelita Kulturális Egyesület, amely a művész akciókat pont 80 évvel ezelőtt, épp a napokban volt 80 éve, amikor az első előadás... De még nem mondtad el, hogy miért volt erre szükség. Hát azért volt erre szükség, mert a zsidó törvények megfosztották a lehetőségétől azokat a művészeket, akik azokat származásuk... a világhírű magyar művészeket. Így van, hogy sem zenekarban, sem operaházban, sem színházakban nem léphettek színpadra, egyszerűen származásuk, faji alapon le voltak tiltva, vagy azért, mert meg vallási alapon. Esetleg zsidó így volt, van. De ez történt végül a rendezőkkel is, még a sminkesekkel is. Mindenki, képzőművészek sem állíthattak ki. Éppen ezért ennél csodálatosabb dolog, ami ez alatt a 1939 és 1944 között történt itt nem messze a Goldmark teremben, ahol az én mesterem Horvai István tanár úr mesélte el nekem, hogy 1944-ben azon napon, amikor a németek megszállták Magyarországot és bevonultak Budapestre, ő főpróbáját tartotta Szegedről följöve fiatal pályakezdő rendezőként Molière-nek a Képzelt betegét összpróbázták, főpróbázták. És egyszer csak tanár úr mesélte, hogy föltépték az ajtót,
és berontottak gépfegyveres német katonák, és kikergették őket. Ez az esemény, meg kell neked mondanom, annyira mély nyomot hagyott bennem, hogy azt hiszem, hogy az egyik fontos momentum az én életemben az, hogy az én mesterem az legelső munkájában, a Goldmark teremben, épp az Omike művész akció részeként kikergették a németek. Helyesbitek. A németek nem voltak egyedül. Voltak velük együtt, mikor ők, akik elkísérték az a Goldmark teremben. Biztos, természetesen. Ez így volt. Ez egy nagy kollaboráció volt folyamatosan. Végig. Mondjuk végig ezt egy nappal egész. Horthy Miklós emlékezete után. Hát Péter most hirtelen úgy ráfókuszálta egy csomó mindenre. Igen. Igen, hozták azokat a zsidó törvényeket, és belesodorva úgy abba a második világháborúba, ahol elpusztítottak félmillió csodálatos magyar testvérünket, csak azért, mert zsidónak születtek, vagy a hozzátartozói, vagy izraelita... Nevezzük magyarul zsidóknak őket. Természetesen voltak közöttük kommunisták is, azonos neműeket szeretők persze. És másképp gondolnak roma is. Testvéreink is ugyanúgy voltak közöttük. Ez nem egy zsidó ügy, hölgyeim és uraim. Két nappal a második világháború kitörése előtt, csak idézem a Márai Hallgatni Akartam című szövegéből, amit én most éppen vasárnap mondhattam el a Vígszínház házi színpadán, Kristófit, a magyar nagykövetet hívta Molotov Moszkvában a szovjet külügyminiszter, és elmondta neki, hogy a legfrissebb értesülések szerint órákon belül megtámadja Németország a Szovjetuniót. És figyelmeztet, és kérte Kristófit, hogy figyelmeztesse a kormányát, hogy Magyarország érdeke a semlegesség. Két nappal, mielőtt mi hadat üzentünk volna a Szovjet Magyarország, Horthy Miklós kormányzó aláírásával. És felajánlotta az orosz külügyminisztérium ankarai közvetlen vonalát. Ezen az ankarai közvetlen vonalon négy táviratban jelentette Kristófi a kormányának Molotov figyelmeztetését és semlegességi ajánlatát. Ennek ellenére hadat üzentünk a Szovjetuniónak. Haza vergődött nagy nehezen Moszkvából Kristófi a családtagjaival és a követség tagjaival, azonnal jelentkezett Bárdosinál, a miniszterelnöknél. Egyenesen megkérdezte tőle, idézem, most idézek Máraitól, hogy László, megkaptad a távirataimat? És Bárdosi szemrebbenés nélkül azt mondta, hogy nem. Erről többet nem beszéltek, amikor a kihallgatásnak vége volt, Kristófi bement az úgynevezett sifr osztályra, amihez nem lett volna joga, és megbizonyosodott róla, hogy az ankarai vonalon küldött négy távirat Molotov figyelmeztetésével, semlegességi ajánlatával egytől egyig mind a négy megérkezett. És fölteszi Márai a kérdést, mi lett volna, ha ezen a bizonyos júniusi reggelen, mert június 27-én történt meg a hadüzenet, ezen a bizonyos júniusi reggelen Bárdosi a miniszterelnök és Horthy a kormányzó ellenállnak, és megtagadják a németek követelését. Azt mondja, nagyon nehéz erre válaszolni, bizonyára elcsapták Bárdosit, meg a Horthyt is, és beültetnek egy báb kormányt a várba. Talán beérik a gazdasági áldozatvállalással, és nem kellett volna majd 1 millió magyar állampolgárt háborúba és pusztulásba kényszeríteni. Talán nem pusztultak volna el annyira a magyar városok és falvak, amik elpusztultak. Ez mind csak óvatos gondolatkísérlet, mondja, de azt mondja, mégiscsak maradt volna egy jó adag erkölcsi többlet a magyarság mérlegén, hogy nem alkotmányos akarattal vett részt a háborúban. Kedves nézőim, nehéz váltani, de a pontos idő 8 óra 2 perc. Következik a Mindentől Független híradónk, ami ennek a szellemében, Hegedűsdő Géza szellemében készül. Megpróbálunk a legnehezebb percekben is objektívnak lenni.
akár tetszik, akár nem. Következik a híradó, Hegedűs D. Géza a jövő héten is itt lesz, ott folytatjuk. Most akkor híradó és híradó után jövünk vissza, tartsanak velünk.